A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok, üdv mindenkinek! Itt van újra a Lap Timing, és hoztunk egy olyan autót, ami Csabinak nagy kedvence, és nagyon kíváncsiak voltunk arra, hogy mit tud itt. Ugye ez majd az új MT. Nem hagyj egy végig mondjam tényleg. És van vele ellenében egy csodálatosan szép ST220 Mondeo. Ugye Mondeóból mentünk már itt, ha jól emlékszem, de ilyennel biztosan nem. Ilyen színűvel egyébként mentünk, csak azt még Focusnak hívták. János, te tanultad meg a Mondeót, mit kell erről tudni? Én annyit látok, hogy valami számomra ismeretlen, de elég menőn kinéző semi-slick van rajta. Igen, számomra is ismeretlen, de semi-slickes. Alapvetően ugye ezt még szerintem tesztautóként még te is próbáltad, ugye? Abszolút. Alapvetően ez egy ST220-as, ugye 3 literes szívó V6-os Mondeo. Ami a legfontosabb, hogy nagyjából itt mielőtt elhozták, mindent kicseréltek rajta, tehát fék, mindent ki lett cserélve. Ugye, és kapott egy olyan semi-slicket, amit hát szerintem elég tartósan kell melegíteni, hogy jó legyen, de cserébe a másik autón is az van, úgyhogy ma ilyen melegítős. Ami népszerű Rivigum márkájú. Mit csinálsz? Rivigum. Ja, az jó, az jó. Jó lesz ez. Jó. Alapvetően meg lett mérve, tehát bár széria, a kipufogó legvége nem, de minden más, és ez 231 lovas, most így ebben az állapotában. Pedig azért a 220 itt a lóerőre utalna. Igen, de 227 volt azt hiszem a gyári érték. Tehát, hogy és azt mondta a srác, hogy nagyon sok nem tudta az se, az övét meg nem érték, és ez most egy picivel több. Úgyhogy nagyon érdekes lesz szerintem, mert annó ez egy nagyon jó autó volt, de hát az annó az elég rég volt. Kíváncsi vagyok. Nem egy mai csirek, de minden meg van benne csinálva, azt mondták, hogy rúghatjuk, üssük, vágjuk. Most azt hallottam kamerán kívül, Sinterkuprunk, Csabi, mit vársz tőle? Igen, azt mondtam, még ma reggel cserélt benne olajat. Igen, annyira friss, hogy ropogós. És a semmi nem számít. És semmi nem számít, és ha valami furcsa hang van, ne foglalkozunk, semmivel menjünk, úgyhogy mindig olyan izgalmas, ha valaki miről ezt mondja a tulaj. Meglátjuk, hát akkor... Amúgy szereti. Amúgy szereti. Ne üssél te. Adjatok neki. Meglátjuk, hát tényleg akkor tájt ez egy nagyon jó autó volt, úgyhogy különleges volt a motorjával ebbe a kategóriába. Ha jól emlékszem, nagyon szép hangja volt. Igen, szép hangja volt. És akkor tehát, ha jól emlékszem, akkor ez nem extrém sportos, hanem inkább ilyen Gran Turismos jellegű autó volt. Igen. Tehát, hogy gyors, de azért nem egy hot hatch, annál már csak a mérete miatt se. Kíváncsi vagyok azért, hogy a mai modernebb listánkban is szereplő autókhoz képest hogy fog szerepelni, mert szerintem még akár meglepő eredményre is képes lehet. Még egy hőmérsékletet, hogy az nem maradjon ki, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy állunk. Kb. Úgy, mint egész nap, 25, az nem rossz. Akkor játszátok le, hogy ki kezd, és ez mindenképpen, azért szerintem ezt az autót 2 körig is kell majd melegíteni, hogy legyen valami. Kezdek én, körözgetek. Nézd meg, karistóján. ennek a slicknek hőmérséklete legyen. És rúgjad neki. Ezt kérte a tulaj. Bármit is jelentsen. Fordból is a 31. autó. Nagyon kemény. Na és lőjünk valamit. Hát volt 2 turbós Mondeónk, az volt. És azt szerintem ebből a formátumból volt még. Volt dízelturbó is, bocs. Tehát két Mondeo volt összesen. De nem tudnék mit mondani, így Fordok közül. Ott ST-kből annyival mentünk, azért annyi évjárat, annyi forma. V6 hallatszik egyből. Nekem úgy tűnik, hogy a hátulja is szélesítve van egy picit, mintha lenne benne nyomtávszélesítő, vagy valami, mert kicsit... Mokány ez is. Igen. Figyelj, azt nézem, hogy Focus ST-ből, csak Focus ST-ből mentünk. A Focus ST volt a legtöbb. 4, 6 féle Focus ST. Kora este, igen, és azt ebből nem tudom megállapítani, melyik úgyhogy majd csak így tudjuk mondani. Igen, mert ugye eleinte még nem írtuk annyira precíziósan, mert nem gondoltuk, hogy ez ennyi lesz, igen. Akkor 6 is lesz. De láttam valamelyik autóval be van írva, hogy kék. Igen. Hát az sokat segít. Főleg mondjuk egy ilyen Ford esetében. Hát vagy igen. mint a Mazdánál a piros. A piros. Ja, a piros, ez megvan. Az jó, akkor az megvan. Így a 500 valány autóban piros Mazda, tényleg. Az rémlik.
Komolyan mondom, néha hazafele nem tudom elmondani, hogy aznap milyen autókkal mentünk. És azt hiszem ebből az ST220-ból volt még kombi is. Volt bizony. Az is milyen vagány. Ebben tényleg az volt a különlegesség, hogy ebbe a kaszniba belepréseltek egy iszonyat komoly motort. Igen, jó erőben, azért akkor tájt a 200 lóerő, azért ritka volt ebben a méretosztályban szerintem. És ide hallom, hogy azért... Hallani, igen, hogy azért ez... Látod, hogy egy kicsit, mint a kilógna a hátsó kerék a kerékjáratból? Lehet jobbat rajtolni. Kicsit olyan belegugolós volt, viszont utána egész szöveg volt. Szépen fordul az éveken. Igen, abszolút nekem is tetszik eddig, amit látom. Tempóra leszek nagyon kíváncsi az egyenesbe, hogy mit tud elérni. Az élőbe lenne menő egyből. Hát... Sikán után egy 3-at mozgott. Kicsit észre van, mint hogyha kevés lenne nyomás az első kerekekben. Elég erősen rá tud dőlni. 93-ban ment el a fotocellánál. Ez nem annyira rossz egyébként. A nagyon jó autók mennek ilyen 100 elejét, de ilyen 96-97-eink szoktak lenni. Az nem vészesen lassan. Visszafogott hangja van, tehát igen. Van hangja, de olyan visszafogott van. Na mi van? Első kör 52,588 ezred. Összidő 1 perc, 39 másodperc, 216 ezred. Hát azért az a titániumtól is 1 tized, és a 2 literes turbótól meg 1,3 másodperc. Igen, ennél egy picit jobbra gondoltam. Ennél kéne tudni jobbat, igen. Nissan Leaf, meg nem olyan régen a 220 Rover Turbo Coupé, amire ugye csak egyetlen körünk volt. Ennyire picit jobb időre számítottunk összességében, 52.588, és pont a dízel változat mögé, Mondeo mögé érkezett, de a 2 literes Turbo Mondeo az meg 1,3-mal gyorsabb nála. Szerintem mostanra úgy kb. Megmelegedett a gumi, még most se igazi szerintem. Meg valamire jobb elején, mint a kevésbé tapadna, mint a bal elején. Én azt érzem, hogy mintha nem lenne benne elég nyomás. Picit ledülöngél a jobb első. Meg hát ugye alapvetően szemisztik van rajta, de amúgy dűlöngél. De jó, hogy mondta a srác, hogy zörögben nem foglalkozik, semmi nem zörög benne, amúgy egyben van. Szépen szól a motor, megy előre. Megnézzük. A talizmánommal van nagyjából harcban, meg 1.6-os insigniával. Mondom, az a többlettapadás az nem jön meg. És furcsa, hogy pont a balosokban, ugye? Igen, balosokban kicsit nagyobbat fordul. Majd meglátod itt előttünk, hogy én azt látom, mintha egy kicsit túlzottan terhelne rá az elejére. És egyébként a dülöngérés az kívülről is elég erősen látszik. De szép hangja van. Nagyon. Nem. Rajtod volt egy kicsit ilyen visszafogott szerintem. Igen, azt nem tudtam, hogy mennyire. Nem éreztem, hogy nagyon tapadna az eleje, és nem akartam nagyon elfüstölni. Ez egyen jobb volt, mint a tényleg picivel talán.
lass, vagy olyan rosszul, nekem az egyenesbe tűnik picit nehézkesnek a mozgása. Hát ugye slick fog rajta azért, vagy a semi-slick. Nem egy ilyen atomvillanás, az biztos. Nem, az hiányzott, tudod, amikor melegíted, előbb megmelegszik az eleje, és akkor így húzza a hátulját. Igen. És addig nem jutottam el, hogy ez meglegyen. Tehát, inkább az órával csúszkált még mindig. Mondom, hogy szerintem még a gumihőmérséklet az... km/h különbség van a mérési ponton, mint 93-ban menték. Valószínűleg egyébként ezekkel a stickekhez ez a pályahőmérséklet nem az ideális. Nem segít, igen. Pedig most már azért a 26 fok az nem olyan rossz. Többet kéne melegíteni, főleg olyat, ami keményebb. És így az már nem mai gyerek, ez a gumi, minden van. Idővel is megkeményedik. Hát az üveg is sem. Hát ezt mondtam, hogy olyan, mint hogy kicsit alacsony lenne a nyomás benne. Jobb eleje van, nem az igazi. És első kör 53,204 7 tized. 1 perc, 40 másodperc, 403 ezred. És 1,2. Úgyhogy ugyanannyit kapott, 7 tizedet, meg egy 4 a végére. Jani nyerte a csatát 7 tizeddel, pedig a rajtod jobb volt, de azt láttam, hogy például az első körnek a végén a kigyorsításnál a legrosszabb időbe kellett elvenned egy pillanatra. Beleszól a kipörgésgátló, és hiába volt kikapcsolva, visszakapcsolt, és akkor úgy villogott, nem akart kigyorsítani. Igen, nekem még nem csinált ilyet. Akkor... Nekem visszakapcsolt, aztán utána akkor nem akart kigyorsítani, csak amikor már tényleg ő is úgy érezte, hogy minden oké. Na mindegy, hát nem tudom, én nem érzem azért azt a kirobbanó erőt azért benne, lehet, hogy ez 231 lóerő, de úgy azért olyan... Nem lehet, hogy a slick fog rajta túl sokat? Lehet, hogy az is, mert nem sokat mocorog, viszont ahhoz elég lágy a futómű, tehát hogy azért keményebbnek kéne lennie, mert nagyon lágy, ahogy berugózik, igen. Úgyhogy szó. Nem igazán jó a harmónia ilyen szempontból az autóban most így a tapadás és a mozgását illetően. Hát ez volt a Mondeo, akkor ugorjunk át a BMW-re, nézzük az mit tud. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Amikor BMW van, akkor nyilván mindketten képbe vagytok, de hát Csabi, inkább hozzád fordulok, hiszen tudjuk, hogy amikor ez az adás nem megy ahhoz képest fél évvel korábban, de hogy a napokban fejeztetek be egy olyan rendezvényt, ahol ezt az autót, meg testvérét, az M3-at mutogattátok be a hazai sajtónak, úgyhogy te viszonylag képbe vagy ezzel a kocsival. Igen, egy ilyen tesztvezetés sorozat keretén belül azért nagyon sokat sikerült menni az autóval, de közúton. Tehát megmondom őszintén, gyorsan még egyszer nem mentem bele, úgyhogy ilyen szempontból teljesen nagy várakozásokkal vagyok én is. Autóról, amit tudni kell, ugye ez egy M4 Competition, ugye legújabb generáció, 510 lóerős, 8 fokozatú automataváltó van benne, és ez hátsó kerékhajtású. Ugye mire ez az adás lemegy, addigra már van az MX Drive rendszerű összkerékhajtású is, ez még háttól hajt. Egyébként ez a pályacsomagos, ugye, ami extraként rendelhető, ugye ezen a kerámiafékek vannak, kagylóülések, ez súlyba 25 kg megtakarítás jelent egyébként, de mi a Competition eleve annyival nehezebb, mint az alap, ezért úgy egyes súlyba kb. Ugyanott van. Ez egyébként katalógus értéket nézve 1700 kg, tehát azért nem egy könnyű súlyú, de sokkal szélesebb, mint az elődje, hát majd meglátjuk, hogy azt itt hogy tudjuk kiautózni. Ugye
szériaként rendelhető semi-slick abroncsal is, és ezen pont az van. Tehát, hogy hát pont, direkt így hozták nekünk, de elvileg a tapadás lehet jó. Kérdés, hogy azért minden mérete nőtt, hosszabb, szélesebb, minden, hogy azt hogy fogjuk itt tudni, meg az 510 lóerőt a hátsó keréken átvinni. Pont erre akartam utalni, hiszen amikor az utcai tesztet csináltuk az M3-mal, bár semmi disznóságot nem lehetett művelni, mert vigyázni kellett a gumiára, de nekem az egy darab gyorsulás is beleégett a retinámba. Amikor harmadikban is még egyenesben János azért küzdött, hogy egyenesen maradjunk. Te mit vársz az autótól, Jani? Hát ugye ez annyival több, hogy ugye ezen rajta van ez a track csomag, úgy hívják? Igen. Track csomag, meg ez semi-slick gumis, tehát hogy még jobb tapadásunk lesz, azért az jót tesz az 510 lóerőnél. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként, mert brutálisan erős tényleg az autó. Ugye sokan megkérdezték, hogy ez egy 8 fokozatú automata, szerintem semmivel nem rosszabb, mint a régi dupla kuplungos. Annyi, hogy van még fokozat, hogy autópályán alacsony fordulattal lehessen suhanni. Egyébként szerintem komfort tulajdonságban fejlődött rengeteget az autó, tehát hogy nem feltétlenül lett sokkal gyorsabb, főleg mivel nehezebb is. De ettől függetlenül az ereje az elképesztő. Én nagyon várom az összkerekest majd, ha jön, de addig meg hát ez a legjobb kombó szerintem, amit kipróbálhatunk, úgyhogy remélem jól fog menni. Akkor játszátok le, és majd érezze jó magát mindkettő driverem, és nyilván a gumi miatt majd 2 melegítőkör lesz az első pilótának, amikor el tudjátok dönteni, és ezt Csabi dönti el. Menjen, Jani! Melegítsél. És akkor mihez hasonlítjuk? M4-hez? M4-hez az előző generációból ugye volt itt. Cabrio. Hát, nem a legjobb gumival? Nem, de volt M3-unk is. Volt M3-unk is, az sem a legjobb gumival. Igen, meg volt M2 Competition. M2 Competitionünkből volt, viszont olyan, ami már a semi-slickes, és az nagyon jót ment. Az nagyon jót az volt a legutolsónk, ez a 46-368. Azért az már egy elég kajfelidő, tehát az már belevert jó, az M5-ökbe. M5 is csak 1/10-del van előtte. Így van. Hát. Azért mondom, de van másik M2 Competitionünk 47-2-be. Igen. Csak ugye az közel egy másodperccel gyorsabb, az ott nagyon össze volt rakva az a kör is, meg az egy nagyon jó kombó volt. Az talán az André, ugye? Igen. A Competition semi-slick az övé volt. Hát meglátjuk. Igen, mert azért az M4 Cabrio, ugye Janinak az autója, az 47 fél. És szerintem azért ez 46-ot fog ez a kocsi menni. Reméljük. Nulla tempónál is keresztbe hosszába. Hát ugye a semi-slick hidegen az nem sokat ér. Igen. Ha már itt tartunk. Tényleg, mérj egyet. Ez a szűk 26 fok. Ebből kell gazdálkodnunk. Igen. Ennyi jutott. Ennyi jutott így a mostani körülményekhez. Meglátjuk azért ezek az abroncsok, amikor legalább ilyen 60 fokosak, akkor kezdenek el igazán jól fogni. Azt most nem tudom, hogy el fogjuk-e tudni itt érni vele. Meglátjuk. Izgi. Nyilván én azért ilyen nagy értékű autók már mindig egy kicsit parázok, de igen. Hát, nincs ezzel baj. Egyébként a 650 Nm a maximális forgatónyomatéka, tehát a Competition verzió a 100 N-nal több, mint a kéziváltós, és egyben az elődnél is. Úgyhogy azért 651 benzines motortól azért az eléggé nagyon durva. Meg hát az a szám már azt mutatja, hogy bárhol hozzáérsz a gázpedálhoz, baj van. Két keréken az egyből. Igen. Szituáció. Az okoz bajt, igen. Úgyhogy hát meglátjuk. Nyilván a külföldön már jelentek meg tesztek róla, és mondjuk a Nordschleife-én nyilván jobb időt megy az előbb modellnél, nem kevéssel, de ugye ott szűk kanyarok nincsenek. Ott nagyobb a tempó, igen. Nagy a tempó, nálunk azért ez nagyon más. Egyenesben is nagy a tempó, meg gyors, folyékony kanyarok vannak, és mivel az autó sokkal szélesebb, úgy jobb a tapadása. Szűk helyen nem tudom, hogy a plusz tömeg miatt hogy állunk. Mi lesz a verdikt, igen. De nyilván azért reméljük a legjobbat. Reméljük, hogy a fejlődést az időben is megmutatja. Egyébként a katalógus gyorsulása az 3,9-ra. Elképesztő.
egész ilyen kis kultúráltan ment el. Tehát semmi vadulás. Semmi nagy dirdur. Semmi nagy dirdur, de hát azért látszik, hogy gyorsan történik a dolog a kanyarokban, igen. Na, Mizu. Az egyenes az elég jó, és a sikán tempó is jó, és amikor lejön a sikánról csak egyet pattant, tehát ez mutatja, hogy ezért a futómű az eléggé rendben van. János egész kultúrált. Igen, nagyon nem agresszívkodik, hanem kivár szépen és próbál kultúráltan éven menni. Egy nagyon-nagyon-nagyon szolid kis mozgás van csak. Igen. 113 volt az a tempó, ami... 93 volt a Ford. Igen. Azért az egy 20-as. Az még arányaiban is nagyon sokkal több, igen. Meg ugye most a mérési pontunk az még a sikánotok előtt van, bőven, és annál ugye gyorsabban szoktatok menni, tehát ez a fehér aszfalton 125. Igen. Jó, hát az az igazság, hogy a köridőhöz haladni kell. Mondjuk ez egy ilyen tény, valóban. Ahhoz nem igazán illik szarakodni. Nagyon tetszik, hogy kultúrált a János. Hát, most ugrik a majom a vízbe. Első kör 46,282 ezred. Összidő 1 perc, 27 másodperc, 380 ezred. Akkor azt a bizonyos M2 Competition-t is megverte. Igen. 1 tizeddel. Megverte a Semi-Slick-es M2 Competition. És ezredekkel van, illetve hát 400-addal van a 2018-as M5-be. Igen. Szerintem ne is nagyon várj, hogy ne hűljön, jó. Melegíts egyet te is. Egy kört gurulok, hogy érezzem. Kicsit hideg a hátulja, menjél még vele. Egy kört gurulok. Meg én MDM-be mentem, úgy nyugodtan kapcsolt ki. Megpróbálom. Meg 2-esben ne nagyon használd, akkor túl erős, inkább 3-ba. Igen? Aha. Hát Jánosom, le a kalappal. 46.282, ami ilyen 911 GTS-nél az általunk igen kedvelt Evo 9-es éles versenyautónknál, Megane RS Trophy-nél, M2 Competition Slicknél, mindennél is gyorsabb, és a márkán belül viszont csak 3 darab M5 van előtt, a Competition, meg a 18-as, meg a 19-es. Elvileg ebben még van, tehát még mindig a hátulja nem elég meleg. Nagyon kulturált voltál, azt figyeltem, és nagyon büszkék voltunk. Azért már nagyon erős, és ugye próbáltam vigyázni, így is 2-esbe, így meg most már mondtam neki, inkább 3-asba menjen, a második körbe jöttem rá, úgy azért jobb. Mert nagyon agresszív, hogyha kisebb fokozatban vagy? Igen, és ugye ha még bele is váltasz, utána valahogy akkor még inkább el tud még. Tehát ha hirtelen beleváltasz és visszalépsz a gázra, akkor 3-asba is még eldobja a fenekét, viszont ha 3-asba gyorsítasz ugyanott ki, akkor valahogy egy folyamatosabb az egész. Valószínűleg ott ugye a terhelésváltás egy pillanatra váltásnál ugye megváltozik a hátsó tengelyen, és akkor így nagyon-nagyon durván megy. Az első, amikor valaha mentetek a Janinak az első erröttjével, ahhoz csak 3 tized lemaradás. Az van benne. Egyrészt a rajtom, ugye most nem izével mentem, ugye van ebben launch control. Igen, azt is néztem, hogy nagyon kultúrált volt a rajt. Plusz mondom, még a hátsó, hogy most már az eleje működik, a hátulja még mindig nem. Úgyhogy szerintem ebben még van, tehát annak az időnek meg kéne, hogy legyen. Két körön egyébként hasonló, tehát ott is pont a Lancer előtt van, ott az M2 Competition előtte van ezredekkel, ugye egy körön megveri, és ott is 3 tizeddel van az M5 2019 előtte, Taycan Turbo S van 5 tizeddel előtte 2 körön, de ugyanúgy az összes ilyen Fiesta Rally 4-et, Golf Hater tuningot, 911 GTS-t, ezeket mind, Audi R8-at, ezeket mind megveri 2 körön. Hát az szerintem az el is várható volt. Ugye a Giuliához kéne hasonlítani, mert az 510 lovas és hátsó. Csak az még ugye nem mentünk 2 kör, de majd tervezzük, hogy megyünk, igen. Tényleg egy körön egyébként a Giulia az ugye 46.656, ő meg 46.282, tehát hogy azért az 2 tized, vagy 4 tized. Úgyhogy igazából kb. Olyan, mint a Giulia, picit több tapadással szerintem most. Valószínűleg most azért a gumi az nagyon sokat, igen, tehát ez a legjobb verzió van éppen rajta. De nagyon durva, és érzésre egy picivel szerintem nyomatékosabb, mint a Giulia, pont ezért ugye még inkább vigyázni kell a gázzal. Aha. Tehát, hogy a teljesítmény az kb. Ott van, ez a nyomaték, hogy megjön, az egy kicsit drasztikusabb. Csabi úgy érzem, programmal indult, és talán jobb is lett egy picit a rajtja, de minimálisan, mint a tiéd.
Nekem azt tetszik, hogy nem ilyen vadállatmódon szól, meg nem vadállatmódon csinál, hanem csak csinálja a dolgát, de az marha gyorsan. Belül azért munkás. Ott dolgozik? Hát ott olyanokat úszott meg, hogy így bele kell korrigálnod még harmadikba is, hogy fú. Tehát, hogy ott volt az első körömben, ott az egyenesbe is maradt bőven, mert ott rosszul fordultál ki rá? Igen. Tehát bele kellett még egyet korrigálnom pluszba. Tehát szerintem az ott, abba az egyenesbe egy tized simán elment. Nem volt ez egy annyira jó kör tőlem, hogy ebben még ne lehetne javítani. Nagyon szép fiúsan megy. Na ott viszont nagyon sokáig kell elmenni, hogy 117. Beletalálj. Ott is ugye, ha még kicsivel jobb lenne a tapadás, akkor oda úgy be lehetne menni vele, hogy... Úgyhogy nagyon, nagyon komoly autó. Szerintem, ha dögmeleg lenne, és 50 fokos aszfalt, akkor ebben most még bele tudnánk csavarni jó néhány tizedet. Tényleg? És a motorját nem fárasztaná a nagy meleg cserébe? Biztos, hogy gyengébb lenne, de az ilyenkor nekünk jó jön. Ja, tényleg, mondjuk itt van miből veszteni, ez igaz? Én örülnék neki, ha nem lenne ennyire elmebeteg erős. Hát most pont az kéne, egy kicsit több tapadás, kevesebb teljesítmény. Na halljuk. Időmérés, első kör 45,712 ezred, összidő 1 perc, 26 másodperc, 381 ezred. 5 még, és ez ugye BMW-ből is az abszolút második. És hát Cayman GT4 a piros a 718. Cayman Turbo S és csak versenyautók igazából. M5 Competition, ugye? Igen. A GTC Merci. Hát ugye ennek az összkerekese fogja megvenni a M5 Competition. Igen, ennek az összkerekese tud még nagyot, de hogy igazándiból utcai autóból GT3 RS, GTC, meg az M5 Competition. Még 5 tized, úgyhogy nagyon-nagyon komoly vagy, 45-712, ugye ez még egy korabeli R5 időnél is gyorsabb, de utcai autóból GT3 RS, Merci GTC, meg az M5 Competition. És utána már ő következik, erre mondja Jani, hogy az összkerekes, az még meg fogja fogni a Competition-t is, meg valószínűleg még a GTC-t is, tehát ott meg már csak a Porsche lesz az ellenfél. Nyilván nekem segített, hogy még melegebb volt már a gumi, úgyhogy jobb volt a tapadás. Meg, hogy megmondtam, hogy kettesben nem ennyi. Nem mentem kettesben. Azért mondom, hogy... Hármas bárhol elég, olyan nyomaték, hogy így is nagyon észre kell adagolni. Én kikapcsoltam, és ugye ott még ott is már egy 10 fokozatba állítható, kikapcsolt mellett 10 fokozatba állítható, és ott azzal játszottam, hogy azon belül melyik legyen. Bitang jó az autó. Most nem azért, hogy most reklám, de... Hát figyelj, az idő önmagáért beszél. Mint egy kőszikla olyan az úton, értem az alatt, hogy annyira merev, nem tudjuk kiautózni, ez egy kis pálya neki, tehát itt tojásokon lépkedünk, hogy éppen hogy menjünk körbe. Ahol ez tomboltin tudna nagy pályán, ott szerintem egy bitang jó autó. Pont azt mondtam BZ-nek, hogy 50 fokos aszfalt lenne, meg über meleg, tehát lenne több tapadás, cserébe gyengébb lenne a motor, az pont jó lenne. De figyelj, olyan erős a motor, és széria, ugye sokszor látjuk, itt jönnek ennyi 100 lóerő, meg annyi 1000 lóerő, meg ilyen tuning, olyan széria motor, és nem tudunk gázt adni, mert iszonyat ereje van. És ugye a múltjához képest nálunk közel 2 másodperccel gyorsabb, és az M3-hoz képest, a korábbi M3-hoz meg 1,6-tal, 1,5-tel, tehát hatalmas különbség. Jó, semi-slick van rajta, igen. De a semi-slick-es M2 Competition, ami méretében sokkal inkább idevaló autó. Most már annál is 8 tizeddel gyorsabb vagy. Azért ez nagyon durva. Igen. Szerintem ez nagyon durva. Csodálatos eredmény, ezt van mit visszanézni. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk ma is. Tartsatok velünk Instán, Facebookon és YouTube-on, jövő héten jövünk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.